Sziasztok! Ez itt az Egy Videó aktualitásokkal foglalkozó kiadása 2024. augusztus 23-án. A mai alkalommal a hőségről fogunk beszélni, amit itt Magyarországon a saját bőrünkön is megtapasztalhattunk, aztán az ukránok betöréséről Oroszországba, röviden utána megemlítjük Izrael, Hamas és a Hezbollah konfliktusát, végül pedig az amerikai közelgő elnök választásról, Biden lemondásáról és Kamala Harris előtérbe kerüléséről fogunk beszélgetni. Beszélgető társaimmal, Kurusz Dénessel. Sziasztok! És Heizer Lászlóval. Sziasztok! Én pedig Szalai Miklós vagyok. Úgyhogy akkor bele is csapnánk. Hogy bírjátok ezt a klímát, srácok? Látszik az ábrázatban szerintem. Igen, tehát hogy itt már tehát megszokották kezd válni a 40 fok. Hát egyébként, hogyha most személyesen engem kérdezel, és gyakorlatilag én különc vagyok, tehát annyit elárultuk, hogy panelban lakom, és nincsen nálunk klíma. És még mindig bírjuk, tehát annak ellenére, hogy azért voltak a nyáron hosszabb ilyen időszakok, amikor rekkenőség hetekig tartott, de gyakorlatilag azt mondom, hogy így is ki lehet bírni, mondjuk persze nyilván egy-két ventilátor azt tud segíteni, meg egyéb dolgok, ami tehát az ember menedzseri, hogy mondjuk lehúzza a redőnyt, meg egyéb ilyen nagyon triviális dolgok, de szóval szerintem az a vicc az egész, hogy a klíma, hogyha rengeteg helyen ugye a klímát felszerelik, nagyon nem is használják. Ilyenkor használják, akkor túl is terheli ugye az elektromos hálózatot, vagy előfordul, hát például ez leginkább ugye Amerikában jellemző, mert ott rengetegen használják, de igazából azt mondom, hogy egyelőre ki lehet bírni. Ezt zárójában megjegyezném, egyébként a klímában az a nem rossz, hogy ez olyankor van rá szükség, amikor a nap süt, tehát a napelemek azok meg tudjátok, hogy fölfelé tudják túlterhelni a rendszert, és hát annyiból nem egy környezetellenes dolog klímát használni, hogy ez pont akkor van rá szükség, amikor a napenergiából is sok van. Igen, tehát mondjuk az, hogy ez azért már nem normális, szerintem ez az, amit most már az is kénytelen elismerni, aki egyébként nem egy klímakatasztrófa hívő. Tehát, hogy ilyenek nem voltak egyszerűen a mi fiatalkorunkban. Egy pár éve kezdődtek, és most már nem csodálkozik az ember azon sem, amikor 35-40 fok van tartósan, akár heteken keresztül is. Meg ugye, ami nem volt jellemző, például csak Magyarországot nézve, hogy augusztus 20-án régebben szinte azt mondtuk, hogy elvágták a nyarat, hogy onnantól kezdve igazából nem, hogy kánikula nincsen, hanem igazából különösebben, hát azt mondom, nem azt mondom, hogy meleg se, de tehát ott határozottan hogy ott már vége a szezonnak. Tehát ott már Balatonra nem nagyon lehetett menni, meg ilyenek, most meg gyakorlatilag még sokszor szeptemberre is lehet simán fürödni akár a vízben is, úgyhogy... Ja, meg hát most jön még a következő hőhullám. Hétvégére megint 37 fokokat mutat, úgyhogy látható módon ez már egy másik világ. Na mondjuk ez az, ami kell az embereknek, tehát azt mondom, hogy így sem működik egyébként, de így már, hogy mondjam, elgondolkoznak azon, hogy hát, ha mégiscsak van abban valami, amit itt a klímáról károgasok általuk eddig lenézett környezetvédő, a bőrén kell érezni az embernek a bajt, hogy egyáltalán elismerje. Fejem, ugye, tehát az a száj meg egyebek miatt, hogy és hogy még van mit tenni. Tehát, hogy az lesz még a következő lépcsőfok, ha már enni is nagyon lesz mit, vagy csak nagyon drágán. Hát, vagy nem azt, amit eddig, mert nem ér meg. A málna már nem nagyon ér például Magyarországon. Már ők mondják, hogy valószínűleg ki fog halni, mert éjszakabbra megy tulajdonképpen. Az, ami eddig nem élt meg, mert hűvös volt, az most jó lesz ott Lengyelország környékén a málnának, de itt például nem lesz. De és képzeljük el, hogyha mondjuk így nem lesz alma. Tehát, hogy így ezek ilyen bizonyos... Amikor két pénznek veszünk, hogy nálunk megél, az nem fog megélni. Igen, nekünk is van ott egy kisebb málnásunk, aztán csak szenved. Úgyhogy ez így van. Meg hát nem tudom, figyeltétek a híradóba, tehát hogy itt kezd föllendülni Észak-Európa turizmusa. Tehát hogy itt egyszerűen a földközi tengernél már nem bírják a hőséget, aztán mennek Dániába, meg ilyen helyekre, szóval az új turista paradicsom, tehát van akinek Igen. Bizonyos szempontból ez még hasznot is hoz. Meg a másik az, hogy ugye ezek
erdő, meg mindenféle tüzek, ilyenkor, tehát most azt hiszem például Görögországon megint van egy elég ilyen kiterjedt dolog a tén környékén is, meg hát azt hiszem most nemrég talán Kanadában volt, ami ugye azért nem tipikusan arról híres, hogy trópusi övezet lenne, mégis ugye ott kiterjedt erdők fel tudnak gyulladni, úgyhogy azért ez megint egy ilyen figyelmeztető jelzés. Igen, hát ezt már nehéz elhinni, hogy van olyan ember, aki még nem hiszi el, hogy itt bajok vannak. Jó, aztán még amit fölmerült bennem az, hogy hát a politika ezt se tudta kihagyni, tehát, és Magyar Péter hőmérője. Ezt nem tudom, hogy figyeltétek-e, hogy... Ja, a kórházas sztori. A kórházba, meg aztán a minisztériumba is bement, úgyhogy ez sem maradt ki. Jó, aztán ilyet láttam, hogy nem csak Észak-Európában van nemzetközi vonatkozása ennek, hanem nézem, tehát Bagdadban ilyet, hogy 47 fok. Tehát ez csak így az Euronews-on mutatják, hogy melyik városban hány fok van. Tehát, hogy azt hogy lehet kibírni, lehet, hogy még lesz alkalmunk megtapasztalni még azt is, de hogy a 40 is már embertelenül meleg. Tehát mondjuk Bagdadban mondjuk még légkondicionálás is lehet, hogy kevesebb helyen van, de hát szóval ez egyszerűen szíven ütős volt. Meg még az, hogy a másik, hogy én a Délalföldön székelek így nyaranta, az meg kezd szerintem elsivatagosodni. Tehát tehát amikor még nem voltak ennyire melegek, akkor is kevés volt az eső ott, meg a napfényváros, a Szeged, meg ilyesmi, de hát most már csak azon csodálkozok, mondom, hogy egyáltalán van még növény, meg fa, ami ezt kibírja. Mindig az van egyébként, hogy itt Pesten is esik az eső, meg úgy a Dunántúlnak mondjuk a déli részén, ott a belibbennek így, mit tudom, ilyen mediterrán léghullámok, vagy ami nyugatról jön, az is nagyjából úgy a Dunánál szokott megállni. Oda nálunk meg körülbelül semmi se jut, úgyhogy eléggé katasztrófa turizmus, ami ott van. Jó, hát nagyjából ezek. Meg hogy a nyarak most már leginkább arra kezdenek jók lenni, hogy az ember túlélje valahogy. Tehát, hogy a régi nyarakhoz képest, amit vártunk. Meg ugye most a MÁV-nál volt ez a sztori, hogy a MÁV vezérigazgatója mondta azt, hogy hát ilyen 50 éves kocsikkal közlekedünk, és hogy ezek a kocsik nem arra lettek kitalálva, hogy 40 fokokban járkáljanak, úgyhogy egyrészt kritika a MÁV felé, meg úgy Lázár minisztériuma felé, hogy milyen cég az, ami arra buzdít, hogy ne őt válasszák, de ugyanakkor... Racionális. Igen, de ugyanakkor benne van az is, hogy hát igen, ez azért mutatja, hogy mennyiben változott a világ. Hát ja, meg hát mondjuk azért a MÁV-ra se költöztek túl sok pénzt. Tehát, hogy ott is... Hát igen, de hogy azért az a kocsi, ami 50 évvel ezelőtt még jó volt, az most már nem. Tehát, hogy így, mert most már így nem marad meg egy olyan kocsi, amiben nincsen légkondicionálás egyszerűen, mert ha le is húzod az ablakot, így a forró szél jön be, és olyan, mint a grilleződnél kb. A izében. Airfryer, mi? Igen, hát de tényleg olyan egyébként. Tehát, arra jó, hogy nem izzadsz, mert egyből elszárad az egész, de hogy így, vagy hát izzadsz. Hát, ilyen párakapokat kéne felszerelni, és ott szerelnék a népet. Jó, hát akkor mondjuk erről ennyit én szerintem. Térjünk át a következő programpontunkra. Ukránok Oroszországban. Ehhez mit szóltok? Tehát engem például eléggé meglepett a dolog, de azt hiszem, hogy nem, kivételesen nem csak engem, hanem így a nemzetközi közönséget, de még talán az oroszokat is. Őket biztos, mert nem nagyon jól reagálták le ugye a történetet. Tehát ott volt valami minimális határvédelem, de semmi komoly, tehát azok, akik ott voltak általában, azok nagyon nem is kaptak rendes kiképzést sem, tehát ilyen majd nem újoncok voltak, mert ugye többi a frontra ment Ukrajnába, és teljesen meglepetésszerűen ért. Illetve hát persze nyilván van ott is ugye, hogy mondják ezt magyarul, a kémelhárítás, vagy tehát a felderítés, tehát ott is azért valamit lehetett érzékelni állítólag, hogy ukránok oldalán van valami mozgolódás, csapatokat vontak el esetleg ott a Donbass meg egyéb régiókból, de különösebben ők ezt úgy nem reagálták le. Tehát ott is ment ugye ez a bürokratikus dolog, hogy hát most ugye már mitől kell nekünk most itt félnünk, vagy mit
szórakoznak már itt velünk. Ugyan. Tehát nem vették komolyan. Hát mondjuk az a kérdés én nekem, hogy ez mire lesz jó? Mire lesz jó az szerintetek? Lesz ez jó bármire is? Szerintem nem vágtak volna bele anélkül, hogy ne lenne konkrét elképzelésük arra, hogy mi a kimenetele, vagy hogy mit nyernek meg vele, szóval csak van valamiféle tervük. Nyilván meglepő volt, de biztos vagyok benne, hogy ezt egyeztették a hírszolgálatokkal, csak nagyon profin nem, tehát hogy milyen hírzálat volt, és hogy így nem költöltek szét, de biztos vagyok benne, hogy erről a nyugati hírszolgálatok is tudtak, szerintem. Vagy a megfelelő részük, mert biztos, hogy a magyaroknak nem mondták el, de hogy... Ja, kivételesen nem szivárgott ki. Igen. Hát mondjuk az volt hasonlóan meglepő még, amikor az oroszok betörtek Ukrajnába, bár mondjuk akkor még nem volt precedens arra, hogy Európába támadja mostanában valaki mást. Hát, hogy mondjam, tehát ez biztos, hogy ha ott befagy a front, akkor valószínűleg az ukránok matekoztak, és azt mondták, hogy előbb-utóbb az attríció, tehát a lemorzsolódás az őket éri el előbb, mint az oroszokat. Tehát az ő érdekük az, hogy valamit változtassanak a státuszkon. Tehát, hogy szerintem ez lehet, tehát, hogy azzal, hogy elvágnak utánpótlási vonalakat, vagy ottan, tudom én, alapot szolgáltat esetleges cserékre, területi cserékre, fogoly cserékre, ilyesmi tárgyalási alap, szerintem ez benne van. De nem akar, tehát, hogy meglátjuk, hogy mi jön ki belőle. A másik meg, ami szerintem esetleg még bejátszik az, hogy kifele is ez egyfajta ilyen, nem tudom, tehát mutatják azt, hogy ők valamit haladnak előre, vagy eredményt érnek el. Tehát ugye tavaly volt az ellentámadás dolog, és picit talán sikerült valami területet visszafoglalni, de ugye nagy áttörés nem volt, amit úgy ígértek, vagy reméltek, és gyakorlatilag ugye utána egyre többen elkezdtek vonakodni attól, hogy tovább támogassák őket, ugye elhúzódik egyre inkább az egész háború, tehát sokan már ugye már nem annyira állnak ki mellettük, hogy akkor inkább béketárgyalás, stb. Kéne, és most ezzel próbálják szerintem jelezni, hogy itt van még valami, amit el tudunk érni, fel tudunk mutatni, meg ugye még indok, hogy akkor támogassatok fegyverekkel, meg ugye másik az, hogy ott azért van stratégiai jelentősége, hogy ott nem is tudom, gáz elosztó állomás, vagy valami olyan dolog valamivel. Tehát ott elzerelják a csapot tulajdonképpen, ami nyugat felé jön, ugye felénk is, meg Szlovákia, stb. És egy kis nyomásgyakorlás, hogy hát most akkor ti is esetleg jobban támogassatok. Tehát ez egy ilyen sok tényezős dolog szerintem. Tehát nem véletlen, hogy ott történt, meg így történt ez a behatolás, aztán... Pár nappal korábban volt, ugye azt mondták, hogy elzárják a csapot, és zárták azt hiszem a tranzitot Magyarország felé, tehát a keleti áramlatot. Úgyhogy én úgy láttam, hogy ez egy műveletnek a része volt szerintem, tehát hogy ez egyfajta nyomásgyakorlás volt, tehát a magyarokra is. Valószínűleg a magyarokkal kvázi ilyen szövetségben lévő orosz izékkel is, tehát hogy ez, hogy mi ez, tehát azokat az érdekeket is kicsit így. Meg ugye most ugye kiderült, hogy végül is ők álltak a északi áramlatnak a... Hát azt nagyjából lehetett már tudni, azt hiszem. Hát ment a szivárgás már régóta, mert emlékszem, hogy volt az, hogy ottan lengyelek elfogtak néhány ukránt, akik ottan nem tudom mit izéltek. És egyébként tényleg, mert ott volt náluk, csak most ők hagyták őket szépen elmenni, miközben a németek meg ugye a kiadatásukat akarták, de ja, úgyhogy, de hogy úgy tűnik, hogy itt ez egy összetettebb hadműveletnek egy része, úgy tűnt. Tehát, hogy nem csak a katonai része volt, hanem volt hírszerzési, meg gazdasági, meg hasonló aspektusa is. Meg ez, hogy valóban, tehát ez azért látványosabb dolog, amit mondasz, Dénes. Tehát, hogy itt a nyugat felé is, tehát nem az volt, hogy 10 kilométert sikerült visszaszorítani az oroszokat, hanem elfoglaltak nagyobb területet, mint az oroszok összesen. Ugyanakkor, hát ugye a történelemből tudjuk, hogy ez nem föltétlenül jelent túl sokat az nagy orosz területek elfoglalása, így a végső győzelem szempontjából.
Hát mondjuk lélektani hatása lehet egyrészt nyugaton is neki, meg az orosz népre is, meg hát lehet, hogy Putyinra is egyébként. Bár az nagyon nem zavartatja magát mostanában. Jó, hát mondjuk a másik meg az, hogy cserébe viszont a régi fronton ott meg az oroszok nyomulnak előre, tehát az ukránoknak is onnan el kellett szedni embert, gondolom én. Bár lehet, hogy mondjuk az ukrán katonák is lelkesebbek ettől, hogy na jó, akkor most végre ők is megmutatták valamennyire. Jó, hát akkor mondjuk erről talán ennyit. Akkor röviden itt Izrael, Hamas és Hezbollah tárgyában mit említsünk meg? Tehát itt is az történt, hogy Izrael azt hiszem, hogy mind a két szervezetnek a vezetőjét likvidálta mostanában, jól mondom? Ja, gyakorlatilag igen, ugye a Hamasnak a politikai vezetőjét meggyilkolták egy merényletben Teheránban, tehát ugye ott az irániak azért is rágtak be úgymond erősen Izraelre, mert az ő gyakorlatilag fővárosukban történt ez a merénylet, és hát a másik meg ugye Hezbollah ellen, hogy ott ugye már többször is volt, hogy célzott rakétatámadással elintéztek vezetőket, de most hiszem valamelyik vezetőjét sikerült likvidálni a Hezbollahnak, és hát ők meg ugye a Hezbollah és az izraeli hadsereg folyamatosan gyakorlatilag lövi egymást a határon keresztül már mióta ez a Hamasszal a gázai övezetben ez a dolog tart, tehát tavaly ugye október óta, úgyhogy ez most kicsit azzal fenyeget, hogy kiszélesedett ez az egész konfliktus, mert ugye, mint tudjuk, hogy Irán még ugye Hezbollahot is támogatja, meg egyéb ilyen gyakorlatilag milicista szervezeteket támogat, például ugye Jemenben is, és az a lényeg az, hogy attól félnek, hogy ez kiszélesedik, és ugye próbálnák Izrael és a palesztinok között a tárgyalásokat, béketárgyalásokat összehozni, és hát ez most kicsit így levegőben lóg. De tehát én egyébként azon csodálkozok, hogy ebből nem lett nagyobb háború. Olyan nagyon mondjuk nem csodálkozok, mert ez azért azt mutatja, hogy mondjuk Irán se nagyon, meg ott a többi környező ország se nagyon akar ebbe belebonyolódni. Pedig amit Izrael művel, tehát tényleg az, hogy itt a szervezetek vezetőjét, meg Teheránba merényletet hajt végre, ez azért eléggé, hát legalábbis provokatív. De ennek elején nem nagyon akar nagyobb háború lenni belőle, szerencsére. Persze. Hát lehet, hogy pont azért csinálják meg, mert tudják, hogy nem igazán számítanak ellen lépésre, mármint katonai ellentámadásra. Mert igazából Irán nincs annyira jó bőrben egyébként, hogy most egy háborút bevállaljon. Meg ugye nincsen közös határa Izraellel, tehát hogy hogyan? Tehát keresztül masíroznak Szírián? Tehát, Hát volt valami ilyen drónokat átküldtek, aztán annyi. Hát igen, de levegőben nem nagyon lehet megnyerni ezt a háborút, szóval... Hogy ez mennyire divatos lett egyébként ez a drónos hadviselés mostanában, mi? Én egyébként ennek örülök, hogy egyébként legalább nem embereket küldenek egymás ellen, tehát hogy hát legalább... csak bombát az emberek fejére. De azt mondom, hogy ez olyan kényelmes, olcsó. Az oroszok meg az ukránok is. Ez ilyen gaming dolog, nem? Tehát beülsz egy ilyen távirányítóhoz, és akkor küldöd a drónokat. Hát hatékonyságban nem egy nagy basszizdasz, ugye, mert ebből ezeket általában lelövi a légvédelem, tehát azért annyira nem. Még azt mondom, amikor néha megeresztenek egy balisztikus rakétát, vagy valami az néha úgy betalál, drónok azok úgy nagyon ritka esetben szoktak tényleg úgy kárt okozni. Hát, hogyha elég nagy tömegben lőnék, akkor ugye, mert ugye pont az volt a Hamas októberi támadásában is a pláne, hogy akkora tömegben lőttek lövedékeket izraeli területekre, hogy egyszerűen túlterhelték az izraeli légvédelmet, és így nem lelőtték volna, hogyha nem ilyen tempóba jönnek, de így nem tudták lelőni őket. Szóval... Ja. Hát szóval érdekes ez az ilyen, hát nagyon visszafogott ilyen, nem, lehet, hogy nem nagyon, de igen, csak visszafogott háborúzás, meg ilyen. Hát, mint hogyha egy játékból csinálnak, igazából kedvük sincs hozzá, de azért ne unatkozzunk. Na mindegy. Hát... Olyan, mintha akarnák is, meg nem is, tehát valamit ugye csinálnak, mert nyilván nem hagyhatja annyiba Izrael se, amit a Hamas csinál, de közben meg ugye, tehát Irán is fenyegetőzik, hogy akkor most megtorlás lesz, de még mindig nem volt semmi, és közben ugye úgy nézett ki, hogy majd Izrael belemegy abba, hogy akkor igen, most akkor tárgyalásokkal végülis lezárják, mert ott ugye meg van egy ilyen ellentmondás, hogy
hogy Izrael ragaszkodik ahhoz, hogy a Hamas teljesen kiűzze a gázai övezetből, és hogy visszakapja a túszokat, akik nagyjából már sokan nincsenek is élve, akik ott túszként lettek ugye elhurcolva. Tehát ez egy nagy ilyen padhelyzet, meg egy ilyen fura dolog, hogy most Netanyahu is ugye lavírozik a kormánya, meg a megállapodás között a Hamasszal, tehát meg ugye itt egy csomó belpolitikai dolog van még, tehát ugye Netanyahu-nak a belpolitikája az úgy, annak jól jött ez a háború azért, tehát hogy én értem. Hát igen. Mert ugye eléggé követelik a lemondását. Hát pont azért, mert... Már most elég nem lenne ott a helyén, hogyha nem lenne ez egész dolog. Hát lehet. Na mindegy, hát én azt mondom, hogy körülbelül az lett belőle, mint ami várható volt. Tehát, hogy ott bement Gázába, lerombolta, de igazából túl sok eredményt nem érte. Többször is ugye mondták, hogy már hány helyen gyakorlatilag megsemmisítették a Hamas sejteket, már ott semmi nincsen, már oda, hogy vissza lehet költözni. És akkor megint arról hallani, hogy ugyanazokon a helyeken, ahol hónapokkal ezelőtt már általában megvolt a tisztogatás, most ugyanott megint gyakorlatilag iskolákat lövettek, mert hogy általában oda bújtak a Hamas. Tehát... Igen, és tehát elég jó példázza ezt, hogy ezt így nem lehet megoldani. Tehát ez, még hogyha a mostani Hamaszt kiírtaná, akkor is akiket ott kiírt, azoknak a gyerekei, azok 1-2 éven belül csinálnak egy új Hamaszt, szóval nem az erőszak a megoldás, én szerintem. Azokat ugye így nevelik fel. Hát meg ez az élmény, amin átmennek most, meg a szüleik, meg a rokonaik, akiket megölnek az izraeliek, ez a lehető legjobb táptalaj arra, hogy ez így menjen tovább beláthatatlan ideig. Na mindegy, akkor... Erről is a rómaiak tehetnek. Hát egyébként részben igen, bár ennyire meglepő, de... Hagyjuk. Meg amennyire a rómaiak tehetnek a franciákról, meg az angolokra, akik aztán tehetnek a közel-keleti viszonyokról. Na jó, térjünk át egy másik kontinensre. Biden nagy nehezen lemondott, és Kamala Harris lépett helyébe, mint amerikai elnök jelölt a demokratáknál. Erről mi a meglátásotok? Hát én nekem egy Star Wars-os meglátásom van, az, hogy egy új remény csillant föl itt demokrata oldalon. Ronald Reagan ne keverjük bele. Oké, értem, mit mondasz, tehát, hogy eddig ugye Bidennel... Miért Reagan, mert ezt nem értem. Hogy Reagan csinálták már a... Nek volt az űrprogramja, ugye, amikor miután a Star Wars nagy az elég régen volt, az igaz. Népszerűségre tett szert, ugye 80-as években jött Ronald Reagan, és akkor ugye elnevezték ezt az egész űrprogramot Star Warsnak, és ugye az űrháború már kezdődik ugye ott a szovjetekkel annó, és akkor ennek volt egy ilyen nagy, nem tudom, tehát kicsit ilyen vicces felhangja, de mindegy, szóval az a lényeg, hogy tehát olyan szempontból oké, új remény, hogy Bidennek már sok esélye nagyon nem volt, hogyha ő marad, tehát ő nagyon nem akart ugye lemondani arról, hogy jelöltesse magát, de gyakorlatilag már nem volt más választása. Tehát amiket ugye elkövetett bakikat, meg amik voltak ott, már nem is tudom, hogy a Kamala Harris-t szólította Trump alelnöknek, vagy már valami ilyen kavarás. Hát az már nagyon durva. Hát meg az ukrán elnököt Putyinnak, tehát... Ukrán elnököt Putyinnak, és akkor még voltak egyebek, tehát hogy ott már azért látszott, hogy ezt nem lehet tartani. Tehát valamit csinálni kell, a demokratáknál is ugye érezték, hogy itt változtatni kell, és akkor végül nagy nehezen ugye rávették, hogy visszalépjen, és akkor ugye Kamala Harris ezen kívül más nem is nagyon tudtak volna jelölni. Igen, egyébként ez nekem az elképesztő, hogy egyébként Biden is egy ilyen jó szándékú, öreg, meg tapasztalt, vén politikus rókának tűnik úgy ránézésre. Aztán, hogy egy ennyire alapvető dolgot, tehát teljesen nyilvánvaló, hogy ő ezzel el fogja veszíteni, meg teljesen esélytelen, meg hogy néz már ki, miket csinál, hogy ennyi ideig tartott neki az, hogy meglépje a nyilvánvalót. Még neki is, meg egy ilyen embernek is, tehát nekem ez a csodálatos ebben a történetben. Hát mindegy, mondjuk legalább eljutott végre, mondom, a nyilvánvalóhoz, ami nem mindenkire jellemző, de akkor is. Az sok pillanatig ugye nem lehetett halogatni, tehát közben elnökválasztás előttig, akkor ott már ugye mit tudnak lépni? Semmit.
Tehát itt még ugye lehet kampányolni, lehet mindenféle szövegeket kitalálni, és Kamala Harris-t ugye előtérbe tolni, meg mit tudom én, Obamát, meg a többieket mögé állítani, de akkor, hogyha most októberben azt mondja, hogy oké, akkor most inkább hagyjuk, akkor ott kész, vége. De mondom, ez a csodálatos, hogy még egy ilyen szimpatikus ember is ennyire, hát elnézés hülye tud lenni. Igen, a kérdés hogy szerintem, hogy most Kamala mennyire tud jobb lenni, mint Hillary volt. Mert most megint nagyon hasonló a felállás, Trump Hillary helyett Trump Kamala van, tehát hogy ugyanúgy egy ilyen hasonló helyi értékű jelölt van, mint Hillary is volt alelnök, ha jól emlékszem, vagy valamilyen miniszter. Hát, azt hiszem külügyminiszter. Külügyminiszter volt. Az a különbség, hogy ő még fekete bőrű is, tehát az egy jelentős. Igen, ezért mondom, hogy a kérdés az, hogy tud-e akkora önmérsékletet tanúsítani, hogy ne csináljon valami iszonyat hülyeséget, vagy ne mondjon valami rosszat, mert egyébként az én tapasztalatom az, hogy egyébként tud, tehát hogy benne van a potenciál, hogy a Kamala mond valami olyat, ami így fejemet fogom, hogy ezt miért csinálod, vagy nem tudom, mint ahogy tehát a Hillary-nél is, és hogy tud-e több lenni annál, mint hogy ő nem Trump? Ez a kérdés. Mert a Hillary nem tudott ennél többet mondani, mint az, hogy ő nem Trump. Tehát ezért vesztette el szerintem, mert hogy így ez volt az egyetlen pontja az egész kampányának, hogy ő nem Trump. Na most a kérdés az, hogy a Kamala ezen felül tud-e egyébként valódi baloldali értékeket megnevezni így a kampányában. Mert ugye sok dolgot azért viszel a Trump, mert egyébként az alsó, meg az alsó középosztályban így nincsen nagyon, tehát meg tudja őket szólítani. Ez a Make America Great Again, ez főleg ennek szól, tehát hogy azok, akiket így lesüllyedtek, vagy így legalábbis így nem lesüllyedtek feltétlenül, de legalábbis így elszegényedtek, vagy így az egész ilyen neoliberális átmenetnek a vesztesei, azokat meg tudta szólítani a Trump. De hogy ebből tud-e a Kamala valamilyen őket megszólítani, vagy ugyanazokat a mantrákat fogja, hogy a urbánus rétűeket megszólítsa, és akkor... Igen, hát különben itt a közös pont a Trump, meg Orbán, meg hát az összes populista között, hogy ezekre az alsóbb, szerencsétlenebb rétegekre alapoznak. Igen, de benne van az is, hogy azért tudnak, mert más nem teszi. Tehát, hogy ők ki vannak hagyva, és ezért ők rájuk tudnak. Mert egyébként szerintem, hogyha egy rendes, valós, tehát a baloldal eredeti értékei szerinti párt, az többek között ezeknek a képviseletére jön létre, vagy hát erről szólt eredetileg a baloldal, nem? Tehát munkáspárt, meg parasztpárt, meg hasonlók, tehát hogy... És hogy többek között azért tudják, mert hogy így lecserélték így a szavazóbázisukat, és hát mondom, ha nem, akkor megint ugyanaz lesz, mint ennyi 16-ban volt. Fejlegyírás fog dönteni kb. De... Ebből a szempontból pozitívum lehet a bőrszíne neki például, tehát hogy ott a feketéket, meg a színeseket már alapból van egy pluszpontja náluk. Hát nem tudom egyébként, ti mennyire ismeritek Kamala Harris-t, én egyáltalán nem ismerem, úgy ránézésre szimpatikusnak tűnik. Meg szimpatikusabbnak, mint Hillary Clinton. Tehát nekem Hillary Clinton az egy ilyen eléggé kimódolt, kicsinált, ilyen mesterségesen játsza a szerepét, ez volt a benyomásom tőle. Ez meg hát mondom úgy arcra olyan szimpatikusnak tűnik meg. Igen. Természetesebbnek. Én amennyit ismer belőle, az alapján nekem egyébként nem szimpatikus ő. Nem? De nem. Mondjál már valamit. Tehát én egyáltalán nem ismerem. Nagyon mesterkélten majmolja egyébként ezeket a progresszív mantrákat. Tehát, igen? Hogy ilyen... tehát, hogy mit tudom én, ezeket volt egy ilyen beszélgetés, ahol így úgy kezdődött a panel, hogy mindenki elmondta a pronámját, tehát hogy a személyes prémását, meg hasonló. Tehát, hogy ezek de lehet, hogy mondjam, az alelnöki, meg az elnöki szerep nem ugyanaz, tehát, hogy ezért ebben, tehát én úgy ebben tisztában vagyok, hogy az, ami nem ugyanazt csinál az ember alelnökként, mint elnökként. Mert az alelnöknek sokkal
belpolitikai szerepe van, az elnöknek sokkal inkább külpolitikai szerepe van szerintem így az amerikai politikában, és hogy ha integratívabb figurának kell lenni, akkor én látom benne, hogy képes lehet rá. Ezért mondtam, hogy képes-e azokat a nem tudom, milyen mintázatokat elhagyni, amik így vészcsengőként megjelennek az emberek fejében, hogy jaj, már ez is egy... Amiről a Hillary jutna eszükbe kb. Tehát úgy mondom. Tehát, hogy ha úgy tud nem Trump lenni, hogy közben nem is Hillary, akkor lehet, hogy akkor ő egy egész esélyes választás lehet. Hát szívesebben megnézni, mint Trumpot másodszorra, az biztos. Meg annyiban érdekes szerintem, hogy Trump nem változott, tehát hogy ugyanazt mondja, ahogy én néztem. Tehát, hogy megint ugyanazt mondja, mint 4 évvel ezelőtt, meg 8 évvel ezelőtt, és hogy nem tudom, hogy ez lehet, hogy kifárad ez a dolog, szóval nem tudom, hogy meddig lehet ezt csinálni. Hát igen, mondjuk, hogy egyszer már volt esélye neki falat építeni, aztán olyan nagyon nem épített. Ja. Úgyhogy nem tudom, hogy mennyire... Szavazókat nem nagyon szerez, gondolom. Micsoda? Trump új szavazókat nem nagyon szerez. Az a kérdés igazából, hogy most a Kamala Harris mennyit tud megszerezni azokból, akik így billegnek, vagy esetleg passzívan. Hát minden esetre úgy néz ki most, hogy mintha volna neki esélye. Egyébként csinos a Kamala Harris, ez nem egy utolsó szempont egyébként, tehát hogy szimpatikus, ránézés a szimpatikus. Na ez. Tehát, hogy... Nálam is. És ez egy nagyon fontos szempont, mert nagyon sok szavazó így szavaz, tehát nem olvas el a teljes programot, vagy mit tudom én, vagy nem megy el az összes kaukuszra, meg mit tudom én, mire, vagy így mi lesz hanem na, hát ez egy olyan valaki, aki nem tudok bízni, mert olyan rendes arccal, vagy nem tudom, tehát, hogy most mondom, ez a kérdés, hogy és ez volt, amiben Hillary nem volt jó egyébként. Tehát ez volt az, hogy így ránézte, és így volt az emberben egy ilyen, valami nem stimmel ezzel a nővel, vagy tehát, hogy volt egy ilyen érzése ezzelnek. Hát nagyon... pontosan, én is így érzek mind a kettőjükkel kapcsolatban. Úgyhogy, lehet, hogy ilyen mundán dolgokon tőle lesz az egész, hogy egyszerűen, meg legalább fiatal, tehát, hogy, mert a Trump is 78. Vagy mihez képest, ja. De is van 60 körüli, nem? Nem tudom. De nem 70, biztos, nem. Ja, hát a Bidenhez képest nyilván egy. Volt most a tévében tök más témában, egy 96-7-8 éves asszony nyilatkozott, aztán ő mondta, hogy neki az 50 éves már most olyan, mint egy bébi. Tehát ennek örültem, mert én még alulról szakolom az 50 évet egyelőre. Úgyhogy én még lehet, hogy embrió vagyok számára. Na most, akkor igen, tehát... Ez szerint még nincs 60 éves most, 59. 50, hát ja. Jó, és hát mondjuk azzal is történelmet írna ő, hogy ő volna az első fekete nő elnök. Tehát ez az a minőség, amit tudom én 20 évvel ezelőtt elég nehéz volt elképzelni, és ehhez is van egy kis anekdotám, az, hogy annak idején voltam én Brüsszelben ilyen gyakornok, és akkor oda megérkezett valami, hát ilyen elég magas, ilyen valami külügyi képviselője Amerikának, valószínűleg nem a külügyminiszter, hanem nem sokkal alatta valami nő, és akkor vittek ki bennünket busszal, és akkor gondoltam rá, hogy csak így provokatívan megkérdem már, hogy mikor lesz fekete elnöke Amerikának, meg utána még provokatívabban az, hogy és fekete nő, és hát akkor ez eléggé ilyen viccnek tűnt az én számomra, és akkor fekete már volt azóta, és akkor most eljöhet az, hogy mégis fekete nő is. Egyébként erről jut eszembe, hogy én amikor a Biden indult, és a Kamala volt az alelnök jelölt, ugye, akkor nekem bennem megfogalmazódott az, hogy valójában a Kamala a jelölt, és arra pályáznak, hogy a Biden, mert már akkor is öreg volt a Biden, egyébként már akkor is ment ez, hogy nem teljesen friss az öreg, tehát hogy ez már akkor ment rendesen, hogy esetleg nem is tölti ki a terminusát, és akkor egy ilyen hackkel beizélik a Kamalát oda. Szóval én el tudom képzelni, hogy egyébként a Kamala egyébként a fő, nem tudom, ilyen bármester ott a háttérben, vagy legalábbis a bármesternek a fő embere, és tulajdonképpen
most így jutott helyzetbe, hogy egyébként addig, tehát hogy a Biden-t így szépen így most elterkedították, és akkor most ő a jobb hiány egyébként más nem volt tényleg, tehát hogy... De ez puszta összeesküvés elmélet a részemről, semmiféle információval nem tudom alátámasztani, azon kívül, hogy ez egy érzésem volt 2020-ban, tehát hogy... Hát mondjuk úgy ránézésre, tehát én is el tudom képzelni, hogy ez egy okos nő, aztán látta itt, hogy hova futhat ez az egész ki. Az mondjuk szerintem egész biztos, hogy a demokrata párton belül is voltak ilyen, valaki ehhez húz, valaki ahhoz húz, tehát aki támogatta a Bident, akár érdekből, más meg a Kamalát, és most akkor végülis erre jutottak. De ott is biztos, hogy voltak háttérben mindenféle dolgok. Ja, meg ha már így előkerült ez, hogy elnök, alelnök, most meg is néztem azt, hogy ez igen gyakran előfordult így az amerikai történelemben, hogy az alelnökökből lettek aztán az elnökök. Tehát csak pár példa, itt Truman, Rooseveltnek volt az alelnöke, aztán az idősebb Bush, aki Reagannek volt az alelnöke. Meg hát így az újabb korokban, hát Al Gore belőle nem lett, de hát nem tudom, hogy mennyire majdnem, de próbált legalábbis. De előtte is vagy 10. Ilyen az volt híresebb, nem a Johnson, amikor Kennedy-t lelőtték, akkor automatikusan fel is eskedték pár órával utána. Tehát ez milyen jellemző gyakorlatot kint, és tulajdonképpen hát nem is egy rossz dolog, én szerintem. Tehát így, hogy egyrészt gyakorlatot szerez ott a alelnökség alatt, tudja már, hogy mi lesz a feladata, a nép részéről meg úgy nagyjából lehet tudni, hogy mit lehet tőle várni. És hát még mindig sokkal inkább így legyen, mint ahogy így a diktatúrákban szokott lenni, hogy a dinasztia kialakul, tehát ott is a gyerekeiből lesz gyakran a követő, az utód. Jó. Na hát én nagyjából ennyit gondoltam. Ha van még valami, amit szeretnétek, akkor mondhatjátok. Nincs. De hogyha nincsen, akkor pedig köszönjük szépen, kedves nézők, hogy velünk tartottatok. Gyertek velünk, és nézzétek meg a többi adásunkat is. Sziasztok! Sziasztok!